egy bölcs macska és egy buta kutya egy testbe szorul, na akkor zűr van. Nem érthetünk egyet mindenben. Ebben nem értünk, ebben egyetértünk. Az egyik fenkölt macska, a másik egy csatakos kutya, de testvéri szeretetben összeforva. Nézd meg a Macsebet! Hétköznap esténként, 8 óra 50 perckor. A Nickelodeon csatornán. Takže? Doktore, nemůžu spát, jsem pořád svěží. Svěží? To je v pořádku, vždyť jste přece tik-tak. A jo! Tik-tak. Svěžest ve 2 slovech. Takmer som sa tu rozreval, o postup do finále hrá môj Real. A ja tu zájem, že nekvasnice, počas keli díky velice. Zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo. Rúbenko na svojom dízli, za kostolom chytili ma fízli. Pár kilometrov od domu, ušla mi polka sitcomu. Zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo, zasa mi to ušlo. Ušla vám polka programu? S najtalentovanejšou televíziou Mágio si ho môžete pustiť od začiatku, aj keď už beží. A kompletný balík programov vám dáme už od 6,99 mesačne. Telekom, zažíme to spolu. Wizards of Waverly Place, and you're watching Disney Channel.